S40-es személyvonat érkezik Puszta-Szabolcs és közvetlen kocsikkal Dombóvár felől az 5. vágányra és indul tovább Budapest déli pályaudvarra. S40-es személyvonat érkezik Puszta-Szabolcs és közvetlen kocsikkal Dombóvár felől az 5. vágányra és indul tovább Budapest déli pályaudvarra. Kálmán Imre Wiener-Walzer Euronight vonat érkezik a 15. vágányra és indul tovább Hegyeshalmon át München Hauptbahnhof állomásra és közvetlen kocsikkal Zürich Hauptbahnhofra.